Javaslom, hogy vágjunk bele, kezdjük el. Bocsánat, a hölgy, ne haragudj, de nem láthatta. A nők éve alkalmából nagy szeretettel. Bálint Mária vagyok. Telefonszám? Majd négy szem közt. Jó, sokkalom, ne tudok. Ezen a műsorunk végéhez értünk, a viszontlátásra. Na, félre a mókát, parancsoljon. Azt szeretném tudni, hogyan készül ez a műsor, gondolkodási idő nincs. Elmagyarázom. Azért nem volt gondolkodási idő, ezt Marton Frigyes találta ki, hogy a helyzetemet megkönnyítse. Ugyanis, ha nekem egy picit gondolkodnom kell, ajjajjajjaj. Hogy is készül, várjunk. Úgy, mint bármi más Magyarországon, elmondom. Szóval. Miért, tudják, hogy máshogy készül? Kérem, otthon én kitalálom, hogy mit fogok válaszolni. Igen, igen, szívós munka. Ez egy ilyen intellektuel munka. Komolyan mondom, azért tudom, intellektuel munka gondolkodás nélkül. Ez a nyitja. Na most, hogy ezt hogy csinálom, kérem szépen. Itt egy dologra kell figyelni, annyira meg tudok. Az ember igen-igen koncentrál, egy dologra megy. Szóval az nem úgy, mint a Móriczka, hogy mindig egy dologra jut. Szóval nem, ez egy... Nem, ez egy másfajta. Képzeljék el, úgy készültem erre fel, hogy otthon elhatároztam, hogy mit fogok válaszolni. Le is írtam. Na most. Az íráson nevetnek. Na jól van, helyesbítek. Le is diktáltam. Mint egy-két íróasztalos. Szóval, tehát amikor megvan a mag, arra kell figyelni, hogy a kérdések nehogy ebből engem kizökkentsenek. Tehát nyugodtan lehet bármit kérdezni, én vakon így mondom rá, azt tessék, próbáljuk ki. Tessék egy akármilyen kérdés, na, hadd jöjjön. Mi a vélemény a közlekedésről Budapesten? Illetve én. Milyen emberek vannak mi? Nem győzöm eleget hangoztatni, hogy egy ilyen, hogy mondjam, csak ilyen furcsa átalakulás közepén vagyunk. Rengeteg embernek Magyarországon a jogosítványa még szekérre szól. És ami a meglepő, hogy nem azon ül. Szerintem az embereknek úgy másképp kéne kiadni a jogosítványt valahogy úgy. Először is nem pénzért, mint a múltkor volt oda bukfenc. De tessék, tessék! Itt a mai jogosítvány. Tessék, adjon már kettőt, ne haragudj. Egymás mellé. Megkapja. Csodálkoznak, hogy csak a baleset. Nem ellenőrizni kell, hanem nem kell odaengedni őket. Többször elmondtam már több helyen, ilyen kis apró kis téma, hogy a kerékpáron kapcsolja be a villanyt, mert ha nem látják, akkor pillanatok alatt meghal. Elmondtam a televízióban, mi volt rá a válasz, sok helyről, igen, mert Hofi Géza lenézi a vidékieket. Ezúton szeretnék elnézést kérni, nem szóltam egy szót se, sőt javaslom, ha netalántán égne a lámpa, kapcsolja ki. Egyébként még egy téma a közlekedésről. Ha vannak ezek a magyar utak,
nem tudom, tudják-e, milyen útra gondolok, ilyen keskeny, mint ha két szemellenzővel lenne így szűkítve az út, ez nem lenne még baj, hanem ilyen fél méteres, akkora bazi gödrökkel van tele. Így, az legalább, jó fele, megyünk, rendben van. Egy ilyen úton mentünk a múltkor kocsival, egyszer csak hirtelen ilyen simán megy az autó. Mondom a sofőrnek, ne haragudjon már, de mi történt, azt mondja a sofőr. Jaj, művész úr, elnézést kérnék, véletlenül bementünk az árokba. Például. Na, a továbbiakban jön szembe egy autó. Hát ugye ilyenkor a teendő micsoda? Szépen lehúzódni az út szélére, hogy a másik oldalon szintén elférjen. Én le is húzódok, de a szembe jövő így, majd én megmutatom közepén, így elmegy. Épp most csak el tudott menni mellettem. Na, mondom, jól nézünk ki. Hát amilyen így hirtelen észre tudtam venni, ha jól emlékszem, a volánnál ember ült, az első találkozásom volt, a második kicsit megdöbbentett, jön az illető szembe, ezen az úton, már messziről így bólogat, én visszabólintok, illem az illem, látja, hogy autóról van szó, szépen kikerülte, és utána kultúráltan emelt fővel tovább ment. Na, találós kérdés. Ki volt a második? Ne találgassák, megmondom. Szabad a gazda. A csorda. Most van egy ilyen érdekes az új kreszben, hogy például az autóbuszt a megállóból udvariasan ki kell engedni. Na most. De ő csak akkor jöhet ki, ha be van csukva mind a 20 ajtaja, és amikor be van csukva, csak utána jelezhet, és ha jelzett, akkor neki joga van kijönni. Na de, csak akkor van neki joga kijönni, hogyha nem késztet engem hirtelen fékezésre, hirtelen irányváltoztatásra, és hirtelen akármire. Tehát minden marad a régibe. Az autóbusz jelez, azt mondja a Manus, tudod, mikor jössz ki? Bum! Kész! Kijött! Ó, fotó is van. Bravo! De közben nem fog mászkálni, ugye? Jó, előre is thanks! Na, mert szeretném megnyugtatni, hogy a fejem közben nem fog változni. Annyira. Ugye? Néha majd szétrobban, néha elsáppad, de úgy... Ez egy oldalon is észrevehető, úgyhogy... Apropó, a mászkálásból úgy eszembe, hogy ezért szívesebben lépek fel tiszti, meg ilyen fegyveres klubokban. Jelentem, hadd mondjam tovább. Valamelyik este a színházban képzeljék el, hogy mikroszkóp, úgy összesen van 6 sor, és pici kis miniatűr, és egy illető kukkerral néz. Igen, mert megzavartak, azt mondták, hogy színházba megy, tudják? És oda meg aztán kell a színházi távcső. Igen, ám, de nála katonai volt. Gondolod, a politikai színházban ez való, ugye? Figyelem, figyelem, nézd, ő így állítja az élességet is. Mondom, mindjárt elővöl ki magát, hogy tűz. Na, ott kezdtem, hogy szívesebben lépek fel tiszti klubokban, mert ott, amikor valaki feláll és kimegy, tudom, hogy ki ment ki. Minden rajta van a vállapján. Ugye, ilyen törzsőrmester megy ki, na, dolog, kit érdekel? Na, de ha nem az, ugye? Most miért ment ki, ugye, megsértődött? Mert ha visszajön, akkor nem sértődött meg. Ha nem jövök vissza,
akkor megsértődött. Takarékossági év van, nem kell költekezni annyit, tovább. Az ember itthon bepakol, szépen visz magával kaját, mindent a világon, és akkor utána már elég. Arra, hogy az ember így csörgesse. Nem költeni kell, ugye, hát beosztani. Igen, szóval az a legegyszerűbb kell. Beosztani, na, ma ebben a zsebemben van, holnap átlagom a másik zsebemben. Kész. Mi a véleménye válogatottunk utolsó győzelméről? Labdarúgó válogatott. Persze, emlékszem. Hát nézze, amikor Mohács után... Egyébként félretéve a viccet, nem kell őket bántani, mert az igyekezet az most már megvan. Tényleg, ez olyan dolog, hogy jó pár évig, ha ilyen lett volna, akkor szerintem kimehettünk volna az olimpiára is, meg kimehettünk volna a világbajnokságra is. Nem azt mondom, hogy megnyertük volna, de úgy kimentük volna vásárolni. Szóval azért az már. Például nekem egy nagy meglepetés a kocsis, aki hát néha már olyan szinten van, mint a neve. A lengyelek ellen, ha egy ilyen kis pici szerencsénk van, akkor az eredmény 5-5. Csak Fazekas, aki szerintem nagyon jól játszott, kicselezte az egyik kapust. Na most nem mondták neki meg, hogy több kapus nincs. De legalább most már a csikók azok úgy hajtanak. És néha-néha be is jön, ez már óriási eredmény. Csillagok már pályán nincsenek, egymást nem vakítják el. Hálás látó, mivel a nőkére van is a fociról volt szó, mi a vélemény a női fociról? Nekem tetszik, amikor szabadrugásnál sorfalat állnak. Úgy tele vagyok segítő szándékkal. Egyébként a nők éve, ez egy érdekes dolog. Megjelent, hogy a nők éve van, ugye? Meg ez, meg az. Jövőre visszamosni. Ezt nem értem, hogy hosszan-hosszan megy a szöveg, hogy mert elvtársak, egyenlő munkáért, egyenlő bért. Hát kérem, és ezt évek óta nem lehet megvalósítani. Miért? Én tudom, hol a hiba. Egyszerűen felelősségre kéne vonni minden bérelszámolót. Ők a hibásak, higgyék el nekem. Mert fönt azt mondják, hogy egyenlő munkáért, egyenlőbért. Lent azt mondják, hogy bravo, erre várunk. Ki van középen? A bérelszámoló. Hát egyszerűen... Ez egyszerű szorzás, higgyék el, semmi más. Azért gondolom, hogy ez ilyen egyszerű, mert gondolják el, a benzinnek az árát rendezték. Nem úgy rendezték, hogy mondjuk másnap reggeltől a gellért előtt már 6.50, de Erzsébeten még 4.20, mert ott más a bérelszámoló, mint a nők helyzetében. Reggel 8-tól, pacs, az egész országban 6.50. Na most azt nem értem. A nők problémája sokkal magasabb szintű, komolyabb, mint a benzin. Azt miért nem lehet így takra megcsinálni? Mi? Én tudom. Mert a benzin ára emelkedésénél azt mondjuk, hogy igen, mert ezek emelik az olajárát. A nőknél mit mondunk? Mit emeltek?
Neukum Zoltán, néhány mondatban megemlékeztünk a nő évéről. Véleménye szerint várható a férfiak éve, illetve a férfiak világkongresszusa. Férfiak éve, hát azért nem csinálok mi olyan sokat, hogy még abból könnyíteni kéne. Ha néha igen, de az meg nem egy strapar. Na. Mi a véleménye a házasságkötések előtt kötelező tanácsadásról? Kérem szépen! Eleinte én is csináltam a felvilágosítást, csak most már kivették a maszekok kezéből. Parancsolj! Mászló János vagyok. Kínában úgy tudom, hogy nincs házassági tanácsadás. Szóval mégis valamit látni. De most a minden harmadik ember kínai lesz a világon. Nem lesz ebből baj? Hát úgy kell csinálni, hogy amikor sorakozó lesz, akkor nem engedni őket egymás mellé állni. Visszatérve az oktatásra, ott más oktatás folyik. Ott az van, kérem, hogy például egy lakótömbnek kiadták, hogy egy lakótömbnél kell lenni 48 gyereknek. Most ezt elosztják, hogy hány család van, és minden család a saját részét vállalja. És van olyan, aki például többet akar, és átvállalja a másik részét. Nem én találtam ki. Szóval, na, nekünk nem lesz, viszont a Kovácséknak Csinkelecsunk a Kovácséknak, akkor azt mondja, kell két gyerek részlet? Azt mondja, kell, na, azt mondja, hogy méget vedd át, kész. És övé az öröm is, meg a strapa is minden, el van így. Nálunk ilyet nem lehetne megcsinálni, mert akkor a szomszédok mit mondanának, hogy aha, azoknak meg kettővel több van, mert azok harácsolnak. Ott például a verebeket is kiirtották, elkezdtek futkosni, a veréb nem tudott már sehol lesz, mindenhol szaladtak az emberek, verebek kipusztultak. Ajjaj. Képzeljük, egy magyar embernek azt mondanák, hogy na, emberek, mostantól kezdve futni kell, mondja, a franc fog szaladni. A veréb ijedjen meg magától. Majd... Mit gondol? Parancsoljon. Mi a véleménye a magyar televízió reklámműsoráról? Hát én nem tudom, néztem a múltkor, és egyszerűen azóta nem vásároltam semmit se, úgyhogy... Tetszik benne az, hogy olyan furcsán indul a zene, azt mondja... Hát én nem értem, hogy a televízióban, amikor ilyen reklámot ugye beadnak, akkor az áramot lóhúzza, vagy mi van, vagy... Ami nekem olyan furcsa, hogy kitűnő nagy művészeink, én tudom, hogy a reklámfilm az nem egy ilyen megalázó valami, de szerintem az. Na most gondolják el, hogy egy nagy művésznek, akinek anyagi helyzete mondjuk labilis. Nem hiszem, hogy azért, mert elmondja, hogy itt a márka. Ez helyrehozza. A márka lehet, de hogy az érte kapott pénz nem, az biztos. Van például egy jó reklám, talán önök is látták, mindenki erről beszél most, mert újszerű. Egy hölgy fürdik a kádban. Na, tehát mindenki tudja, miről van szó, tessék, hát, na, erről van szó, ugye? És kanállal hordja ki a férje, azt mondja, mondd, fiam, nekünk van akármilyen biztosításunk? Ugye, miért? Ja, semmi, azért, mert ég a konyha. Sakkoznak. Lép. Csép. Azt mondja a másik, ez aztán jó lépés.
volt. Szeretném megkérdezni, hogy mi a véleménye a Reporter kerestetik című adás. Hát kérem. Egy kis szemaforával válaszolnék. Mi hasonlattal, miért? Egy barátom megjelent, kiöltözve egyik alkalommal, szép ruha, és a ruhához egy valami borzasztó nyakkendőt kötött fel. Azt mondja, na, mit szólsz? Nyakkendő, most találtam. Azt mondja a másik, azért szerintem egy picit még turkálhattál volna. Azt szeretném megkérdezni, hogy ön milyen szempontok szerint osztaná fel az épülő kis lakásokat? Hát kérem szépen, először is. Előszoba. Parancsolj. Szeretném megkérdezni, mi a véleménye az új társadalombiztosítási törvényről? Szövegezése eléggé közérthető, ugyanis ezt a számát a magyar közlönynek bárki megkaphatta a hétapárosoknál. Uh-huh. Az óvrom előtt vitték el az utolsó. De tényleg, szóval a... Hát a méreg majd fölvetett. Komolyan, sport még volt egy rakással, az kell a fenyének a sport, ugye? Adjon nekem egy közlönyt, és egyszerűen elkapkodták. A marxista ideológiának ismerjük a... Lassabban, várjon, lassabban. Na jó van, tessék csak. A művészetről vallott nézeteit és a kiállító termeinket látogatva mégis nagyon gyakran találkozunk, hát megítélésem szerint absztrakt művekkel, és mégis olyan tudják a művészeink elfogadtatni művészetként ezeket. Hogy ezt hogy tudják elfogadtatni? Na hát ez az. Ki mondta önnek azt, hogy elfogadtatták? Csak ki van akasztva? Nézd, egyébként, ha úgy egy festővel beszélget, vagy egy ilyen beavatott, hogy úgy mondjam, vágyszemű emberrel, azt hiszem, új kifejezés született. Azért azt se jó ám az ember ennyire művelt azért. Jaj. Na szóval, kérem, ha egy szakemberrel nézi az ember ezt, akkor az az érdekessége, hogy a szakember meg tudja magyarázni, hogy én mit látok. És ha magam nézem, ugyanúgy olyan közelről, akkor nem is látom, ez a borzasztó. Tehát javaslom, senki ne menjen kiállításra egyedül. Szerintem azért van ilyen sok képrablás is, mert nézi, azt mondja, a francnak van erre ideje. Ne csomagolja a hatalmat. Na, ebből kilábultam. Valahogy. Nem kell ilyeneket kérdezni az élet. Tudom, hogy az embert mondjuk nagyra értékelik, már mind engem, de ennyire nem kell, szóval. Lehet alacsonyabb szintű a kérdés is. Most jön az alacsonyabb szintű, hogy
Nem lakott a Rottenmiller utcán? Most parancsoljon. Én Mihály vagyok, a takarékossági Éva. Azt szeretném megkérdezni, hogy a reprezentációs költségeket, hát tudjuk, hogy csökkenteni kell. Az iskolában hogy fogadták Önt, amikor ide érkezett? Csökkentve. Ilyen volt, azt mondja, Géza, egy kávét kérsz. Mondom, igen, igen, kérek. Hány cukorral? Most meg engedettem, hogy miért, mennyi van? Vár, mindenhol ennyire takarékoskodnának, mint itt. Nem tudom, hallották-e? Nem tudom, pletyka vagy nem pletyka, úgy hallottam, elmondom, nem én találtam ki, hogy állítólag a jubileumi föld alatti vasút újjáépítése és felújítása után egy darabig azért állt dolgozók rendelkezésére a föld alatti, azért nem ment, mert nem tudom igaz-e, azért mondom, ha nem igaz, akkor majd így lesz, úgyhogy... Hogy azért, mert állítólag a vadonás új kocsikat csak egyenes pályán járatták be, és a kocsi nem tudott fordulni se jobbra, se balra. Csak egyenesen. Hát nem borzasztó, mi? Igen, kérem, mert mindenbe belekeverik a politikát. Hogy se jobbra, se balra. Hát azért ez a villamosra nem vonatkozik. Kérném tisztelettel. Ugye? Világos. A villamosat mehet nyugodtan jobbra is. Csak egy dologra kell vigyázni. Amikor a villamos megy jobbra, ugyanakkor menjen jobbra a sin is. Bicók László vagyok. Erről jutott eszembe. Honnan tudja? Való, hogy Bicók László? Miből érzi a határ? Emberrel, jelenségről legyen szó egyformán. Úgy érti, hogy mit szabad mondanom és mit nem? Pontosan. Na. Tőle megkérdezték, amikor a parlamenti fogadásra meghívót kaptam, egy illető, hogy mondd Géza, ha te ellenség vagy, akkor mi keresni valódott, ha meg nem vagy ellenség, akkor meg miért jár a pofád? Válaszom, ha a saját levesemet én eszem, akkor én megmondhatom, hogyha sós. És pláne, ha nem én sóztam el. Egy új fiót hátul, ne arra bűnjünk. Korinta János. Örülök, hogy találkoztunk. Iluska vagyok. Foglalkozás a huszár. Fizikai huszár, van olyan, mert... Azt tudják, mit jelent fizikai huszár? Ő viszi a lovat. Na, parancsoljon. Debrecenben volt színész. Biztos rengeteg színészmi élménye volt. Talán a legnagyobb az a legkedvesebb élmény, ha elmondaná nekünk. A legkedvesebb élményem, amikor eljöttem Debrecenből.
Képzeljék el, debreceni színház, műsoron volt János Vitéz című darab. Szentre Józsi bácsi igazgató, azt mondja, mit csinál ma este, Hofi? Hát mondom, direktor úr, kérem, semmi programom nincsen. Ó, milyen öröm! Akkor maga játssza a francia király. Ezt megmondta délután, olyan 4 óra körül, este 7-ig volt időm. És elsáphathattam, mert azt mondja, hogy tán nem ismeri a zenét. Hát mondom, tetszett tudni, semmi baj. Átmegy a művészpresszóba, ott van a karmester, Komarnicki Tamás, az a zenéjét majd elmondja. Átmentem, a karmester ott kávézott, mondom, üdvözletem, arról van szó, hogy este én játszom a francia királyt. Azt mondja, és? Mondom, és még nincsen, most csak ennyi, most... És ki mondta? Hát mondom, a Szendrő Józsi bácsi. Szóval nem volt furcsa az arca? Mondom, nem tudom, mert erre nem volt már időm figyelni. Azt mondja, és én mit tudok segíteni? Mondom, a Józsi bácsinak? Azt mondja, nem. Nem, hanem önnek. Hát mondom, azt, hogy nem ismerem a zenét. Azt mondja, hát igen, igen, egyszerű. Képzeljék el, hogy kezébe volt a kávé. Azt mondja, két cukorral kéri. Kedi csókolom. Elég meleg. Ez jó kávé. Na itt kell belépni. És képzelje el, ezt úgy hirtelen porcelánnyal után egyből így be. Nincsen semmi baj, hát rendben van, ugye, azt mondja, majd ő int. Igen ám, de olyan a színházi zenekarban a megoldás, hogy a karmester, ha nincsen zongorista, akkor ülve vezényel. Kvázi, nem látszik ki a zenekar járokból. Beöltöztem francia királynak, nagy palást, minden. Volt ilyen alans paróka, ami a bíráknak van, különböző ilyen krimi filmekben, na olyat tettek a fejemre, ez isteni dolog, belül valamilyen vász van az anyaga, és kívülről pedig különböző műanyag szőrből dolgozzák rá ezeket a hurkákat, két oldalra. Na most, ez egy kitűnő dolog, ugyanis az ember nem hall benne semmit. Most én láttam, hogy a zenekar játszik, mert a vonó az jött föl le. Ugye? Na, de hát mikor kell nekem odaérni, ugye? Na, ott állunk, ömlött rólam a víz. Azt mondja egyik, nem tudom ki mellettem, kard volt rajta. Valami népfelkelő, gondolom, mit tudni ez? Azt mondja, menekül a franciák királya! Ott álltam egy helyben. Azt mondja, és utána a török sereg! Én meg ott nézem, hogy ez mit üvöltözik itt, azt mondja, husson, meglökött, majdnem hasra estem, egy dolog miatt nem estem hasra, a palást visszahúzott. Futottunk körben, hogy a menekülés van. Futok, mondom, mikor kell belépni az ennek a király belépője. Semmit nem hallottam, nem mondom, a futásból elég volt, az annyira nem vagyunk gyávák. Odaálltam a súgó lukhoz, hogy valamit halljak, az egyik fülemről ezt az alons parókát félrehúztam óvatosan. Igen ám, de a másik oldala bejött a szemem elé. Ja. Akkor már hallani hallottam, de látni nem láttam. Nem mondom, nem érdekes. És a belépőt elénekeltem, ez a bizonyos vívtam égletem, de sok nehéz csatát. Megkergettek engem árkon bokronát. Na, ez így nem olyan nehéz, az ember tudja a szövegét. De én nem tudtam. Elénekelem úgy, ahogy ott. Azt mondja. Vívtam életemben sok nehéz csatát, engem vára, hogyha mondom, jössz velem, nem is addig pedig, akkor mondom én, hogy de fordja bundagást hegyen át. És ami engem megdöbbentett, a végén a közönség
Úgy tapsolt, mintha értette volna, mit mondtam. Na, darabnak nem volt még vége. Most jön a bizony a kukorica, amire elkezdtem mondani. Bejön ugye Kukorica János, Simor Otto játszotta a király szövege. Aztán, hogy... Mert ugye öreg király. Aztán, hogy hívnak édes fia? Erre ő. A becsületes nevem Kukorica János. Válaszom. A neved mától kezdve János Vitéz. János Vitézem, én hőhúzárom. És kezdték fűrészteni a hegedő tovább. Na, így van a szövegkönyvbe. Bejön a Kukorica Jancsi, mondom. Aztán, hogy hívnak Jancsi fiam? Hát a többit már képzeljék el. Akkor a másik, játszottuk a Pigmaliont, Latinovics Zoli volt a Henry Higgins professzor, én pedig Freddy. Na most egy ilyen eléggé, hát át nem pihent éjszaka után. Finom voltam. Teljesen lemerevedett arccal másnap bekerültem a színpadra. És nem tudom, beszéltek-e már másnap valakivel. Nagy strapa. Még úgy privátim is, de színpadon meg jó, nagyon nehéz. Képzeljék el, végszó elhangzik, azt mondja a Freddy anyja, hogy Freddy, voltál taxiér? Válaszom. El voltam egész fel Charing Crossig, és le a Trafalgar térig, de sehol nem volt kocsi. Ez igen-igen egyszerű szöveg, amit hallják, józanul. Na hát elmondom, hogy történt akkor. Végszó. Freddy, voltál taxiér? Én. Azt csedegás csirizregé. És kérem, egyszerűen a kötelesség tudat bennem, ugye akkora volt, hogy már pedig ezt ki kell mondani. És az Istennek nem jött ki több, csak a csedegás csirizregé. Kérem. Több szerepem se igen volt, de ezt aztán ilyen kell mondani, kérem. Kínlódok, majd Latinovics megsajnált, azt mondja, hogy Freddy, tudjuk, hol voltál, mondd tovább. Jaj! Na, mondom, végre, mert a megmentő megjött, második előadás este, előtte zuhanyoztam, tejet ittam, szódát ittam, mosakodtam, gyakoroltam a Charing Crossig előadás. Na, mondom, így be voltam lőve, hogy na, csak ez jöhet ki, semmi más, hogy... Végszó. Freddy, voltál taxiér? Nem mondom. Egyszer az egész mondom. Cseh. Megint nem jött ki. Hát akkor már azt hittem, ott hallok meg a szégyentől. És akkor ilyen kétségbe esetten így néztem Latinovicsra, hogy Zolikám, segíts úgy, mint az előbb. Latinovics megszólal, azt mondom, Freddy, hogy merre jártál, nem értettük tisztán délután se. A másik ilyen borzalmas élményem, Tamási Áron, Énekes Madár című székely népmeséjét játszottuk. A fiú főszereplő Dégi Pista volt, aranyos barátom, most a Madár színházban van már. Képzeljék el, nagy csibész. Ezt most így egymás közt mondom, remélem nem hallgatja. Úgy kiszúrt velem, hogy az valami borzasztó. Az volt a jelenetem, mint narrátornak, hogy amikor a darab végéhez érünk, az énekes madár bejön egy ilyen kitömött 3 kilós dög, nylon zsinóron beemelték, azt nekem meg kell fogni. Na most, ahogy bejön a madárnak a megjelenésétől a rossz emberek ugye meghalnak, a jók pedig boldogok lesznek. Ilyen kis naív dolog. Na most,
Na azért, mert nem így van. Na, szóval... Ha már mondok neveket. Na, szóval... A jelenetem az volt... Jóvá, már hadd mondjam, mi volt a madárral. Na, képzeljék el, az a jelenet, miután mindenki ott egymás hátán fekszenek, mint a halottak, madarat megfogom, oda megyek az ablakhoz, és az ablakon így szépen így kinyújtom a madarat, mintha elrepült volna a kezemből, közben a kellékes kivette, így, de azt nem lehetett látni, ugye? Így csináltam, madár elrepült, előre mentem a színpad elejére, és megszólaltam, hogy legyőzi a jó a rosszot, a tiszta szív a gonoszot, mindig ezután es. Egyik alkalommal ez a dégi, valahogy, hogy nem, megfűzte a kellékest, hogy menjen onnan, majd ő átveszi a verebet. Én ezt még nem tudtam. Na most gondolják el, minden szépen megy, emberek pusztulnak. Már a gonoszok, úgy értem. Színpadról van szó, már régen a színpadról van szó. Maguk meg mindjárt transponálják. Na, szóval, madarat megfogom, és így ki akarom, hogy most elveszik majd tőlem, kellékes sehol, és az a 3 kilós meg így a kezembe. A dégi meg egy olyan 5-6 méterrel úgy odébb, úgy áll, és int nekem, hogy dobd. Képzeljék el, hát mondom, nincs más megoldás, hát innen el kell mennem, mert már zsibbad a kezem, mi? És így szépen, így finom lendülettől így meglóbáltam a madarat, a 3 kilós ilyen karvajszerű, mit tudom én mit, érdekes madarat, néma volt, és így fogom magam, és így meglódítom, hogy odadobtam a dégihez, hogy ő majd elkapja. Ez a dégi, képzeljék el, félrelépett, és a 3 kilós dög így, bang! Le a padlóra, fiúj! Hát én még halottakat így röhögni nem látom. Vagy a másik ilyen csoda, játszották, azért mondom, játszották, mert abban én nem játszottam. Arthur Miller Pillantás a hídról című darabot. Na most Gerbár Tibor és Sárosdi Rezső volt a két főszereplő. Egyik a Eddie Carbone, és a másik pedig az olasz vendégmunkás, a Markó. Nem kell elsápadni, előtte mondtam, hogy olasz vendégmunkás. Hogy ahhoz mennyien mennek mi? Igen, na képzeljék el, jelenet, amikor összeveszik a két főszereplő, a vendégmunkás 2 szív a cigarettából, ledobja, rálép, eltapossa a cigarettát, majd földgyürkőzik, és felemeli a széket, mintha fejbe vágná, addig Carbonit is, sok a feszültség. Na, tájon játszanak, Gerbár Tibor szívja a cigit. Na most vidéken úgy van, hogy alacsony színpad van, és a gyerekek, ott a 40-ezben a gyerekek, így könyökölnek rá a színpadra. Szép, mi? Na, Gerbár Tibi szigit ledobta a földre, rá akart volna lépni, a gyerek mindjárt egy puff, kivette a csikket, és tívja tovább. Darab nem ment addig tovább, Gerbár új cigit vett elő, rágyújtott, megint szív 2, már a másik gyerek már készülött, hogy ez meg az övé. Na most Gerbár szépen lerakta a földre a cigit, és hirtelen rá akart lépni. Közben a gyerek benyújt a cigiért, és rá a kezére, hogy jaj, jaj, jaj! Azt mondja Gerbár, tanuld meg, ez nem trafik, hanem színház. Azt mondjuk, hogy a múlt hibái. Véleményed szerint meddig mondjuk még ezt? Vagy meddig lesz múlt? Persze még mindig jobb ez, mint ha valaki azt mondaná, hogy a jövő hibái. Szerintem maradjunk annyiba, hogy a múlt hibái, és
És olyan szépen hangzik majd az, hogy is a jövő eredményei.